örülök, hogy ilyen szép számmal eljöttek, és köszönöm a hagyományőrzőknek, hogy itt vannak velünk együtt, ünnepelnek. Én úgy gondolom, hogy az ő munkájuk is hozzájárul ahhoz, hogy azt mondhatjuk, hogy ez az ország, a mi országunk, Magyarország, és ahhoz, hogy jövőre is és utána is őrizhessük a hagyományokat, a magyar hagyományokat, ahhoz meg kell védenünk az országot, és engedjék meg, hogy itt is önök előtt köszönetet mondjak a déli határon szolgáló határvadászoknak, rendőröknek, honvédeknek, akik megvédik az országunkat, és mi pedig őrizhetjük a hagyományainkat. Aki látta ezt a szép felvonulást, aki látta ezt a kavalkádot, az azt gondolom, hogy a 10 évvel ezelőtt elindított mozgalomból nem lehetett gondolni, hogy a 11. alkalomra mivé fog fejlődni ez a rendezvény. Már elmondhatjuk itt szeptember derekán ebben a csodálatos időben, szezonhosszabbító jelleggel, hogy a romantikus reformkor csúnya szóval mondva igazi turisztikai termékké vált. Olyan jövőt építenek ebben a városban, amely az egész országban példamutató. Aki évről évre ide látogat, vagy mondjuk ezelőtt 10 évvel és most, látja ezt a hatalmas fejlődést. Nagyon nagy köszönet ezért mindenkinek. Kicsike vigyázzon, egyszer nagymama lesz, nagymama lesz, nagymama lesz. A kicsinakákkal, jaj, de sok baja lesz, sok baja lesz, ó, oh yes. Szobába és egy szerkesztő bizottsági elnöke is kiadta az Új Hitel című könyvet, valamint a Széchenyi Társaság Nagyszeg önkormányzatával kiegészülve egy emlékbizottságot hozott létre, egy civil emlékbizottságot a 225. születési évforduló méltó megünneplésére. Az átírásnak fontos elve volt, hogy tartalom nem változhat, a szavak változhatnak, de a Széchenyi gondolatok azok épségben megmaradjanak. Úgy értékeltünk, hogy könnyen befogadható így az életünk. Azért vannak a jó barátok, hogy a rég elvesztett álmat, összehozzák néked majd egy szép napon. Azért vannak a jó barátok, hogy az eltűnt boldogságot visszaidézzék egy vázós alkonyon. Mindenki érezze magát nagyon jól, és aki füredi, annak köszönet, hogy a csodálatos városuk évről évre szépül, és ebben minden füredi szíve, lelke
benne van.